Szervusztok, itt Tinhal, és most egy füstbombát fogunk csinálni, amihez kell egy szívószál, egy pingponglabda, egy mondjuk 3 tenyér nagyságú alufólia, meg egy óló a pingponglabda kipasztására. Na, kezdjük is. Igen, el is kezdjük. És akkor a szívószálból meg mondjuk váljunk egy ilyen ebben becsülni fogjuk, úgyhogy a szívószál vége meg látszom. Azt hiszem, ezt olvastam, de nagyjából most így kész is lennénk egy ilyen alufóliával csomagolt pingponglabdával. És hát annyit láttok ti ebből, hogy egy alufóliába csomagolt, vagyis hát egy alufólia golyó, belőle pedig egy szívószál lóg. Na mindegy. És akkor ez így nagyjából kész, és a végét kicsit megritkítom, mert ez az első ilyen, jó, nem az első, de harmadik próbálkozás, amilyen füstbombasztékkal, aztán eddig a 2-t elszúrtam, ezt remélem nem fogom, és akkor söljünk, az alja kicsit látszik, nem baj, és itt van egy ilyen füstbombaszték. Majd a következő részben megmutatom, hogy füstölög, az valószínűleg hétvégére fog feljönni, mert most hétközben nem tudom kipróbálni, de ahhoz kéne egy kis szabadidő is, nem csak az iskolára figyelni. És akkor viszontlátásra!